guys! Újabb hét, újabb vlog. Most itt kimaradt egy kis idő a sítábor óta, mert beteg voltam meg. Múlt héten alig volt suli, but we're so back. Igen, we are back, bitches. Hello, Flóra nem látszik. Most de hosszú már a hajam. Irodalmunk lesz, és utána dupla tari. Hey guys, visszük a laptopot, már elbaszódott a bár érettség előtt, szóval. Hát nem sikerült megcsinálni, úgyhogy otthon kell online elvileg, és úgy jó lesz. Fastest school leaverek ever. Végre végeztünk ezzel a szaros körivel. Hú, bazd meg, leolvadt az agyam, leolvadt. Átcseréltem a pulcsit, mert azzal nem tetszett. De őszintén ezzel se tetszik annyira, úgyhogy idékem mi legyen. Zselykével lehoztuk. Még egy sikeres irodalomórával vagyunk túl. She's not happy. És utána én meg valahogy meg kell jönnöm, hogy geci, leültünk már, és utána én nézett, hogy igen. Fastest school leavers ever. I know, ugyanúgy is Médiánk volt, de már vége. ilyen Ákos. És konkrétan nem mondom. Hey guys! Beteg, úgyhogy Igen, amúgy. Ákos is beteg, úgyhogy Szeretnél, hogy hozzak neked holnap ilyen hurútoldót? Hurútoldót? Hát pedig rámérne. Emma nem vagy szép. Nálad mi hangja van? Milyen hangja van? Sokkal szebb a jövő, ne takart ki. Na most, here is the game. Itt megvan, és majd itt válaszolni kell. Igen. Akkor Daki e stata fondata Roma. Romolo. Sì. Da chi è stata progettata la Vespa? Motor, tudod? Hát honnan a faszban tudjam? Prielli? No. Na, vége a napnak. Elejének. Na hey guys, special edition, mert nem mentünk be suliba. Jézusom! Mert nem mentünk be suliba, viszont helyette kiültünk a Bikás Parkba tanulni. És amúgy tudom, hogy nem néz ki úgy, mint hogyha jó idő van, hogy kabátban vagyok, de nagyon szépen sütene. Hey. Yes, itt vannak a laptopunak. Szóval, the gag is, hogy tök feleslegesen skippeltünk. Mert holnap daga, but it's okay. Nagyon megy a grind. Na, hey guys! Eljöttünk a nyugati ispasztába. Én egy nem pad thait kértem. Én pedig ezt. Ja, és itt vagyunk konkrétan. Igen. És majd ezután folytatjuk a tanulást, szóval nehogy azt higgyétek, hogy nem lakinelünk, csak kis szünet.
Nagyon Hey jó. guys! Hey guys. Érettségi töltés. Terítételek. Végem. Sziasztok! Itt van Dodo Queen. Oh, shit. Ne Ez így van a nője. Új nap, új meetup Dodóval. We are so ready. We are so ready. Ajaj. God, no fucking way, mi mindig nem én. Emma, hagyd ment. Na, most este lesz, de szerintem be fogunk menni a kis terembe, és feküdni a tatamin, cause like I don't wanna. De még mindig dagát ír by the way. But it's okay. Mit veszál? I'm not buying shit. Fetik nagyon zabálnak. Ez ilyen dokkával. Ez ilyen bullák, carbonara, ez Puss is not happy. Úgy csinálok, mint hogyha csinálnék valamit, de I'm doing shit. Sister. What the dog doing? Enyém is kell. Mentek előtti quick refuel. Csóra, megint a az, guys. Még mindig fáj a torkom, úgyhogy... Boy, get out ezzel a matekkal most már. Csak egy quick check-up, mert most szerintem nagyon össze-vissza lesz ez a vlog, meg így nagyon nem is vettem az energiát arra, hogy így napközben eleget vlogoljak, meg így beszéljek. Igazából az a baj, hogy csak így belevágok egy-egy klippet, hogy így mit csinálunk, így nem beszélek, hogy you know. Úgyhogy most otthon vagyok, ugye csütörtök, délután van, egy nap van hátra a vlogból, és ja. Új reggel, de valószínűleg egyedül fogok menni a metrón, mert Emma brunchozik a Dórival, a Zsófinak meg előbb be kell érni a Németre, úgyhogy egyedül fogok menni. Hey guys! Első szünet! Mi kínáljuk a kis kapcsolatokat. Jó faszom látszik. Itt van a mai menü. Emma leítta. Ja, leírtad. Nyom. It's okay. És az a baj, hogy nem tudjuk mivel lefedni, és ilyen kőkemény. Jó. Ezzel meg megkérjétek. Most megyünk irodalomra, Kucsóra ma már. Nagyon fázom, ez a baj.
Irodalom kis debrief, vagy Azt hiszem, ez jó. Petőfi Mihály. És ilyen boldogan vagy. Guys, most megyünk futni. Nagyon humbling, hogy így fitbe vagyunk a buszon, de okay. Na hey guys, itt vagyunk. Most fogunk elkezdeni futni. Kurva hideg van amúgy, de nem baj. It's okay, it's okay. What the dog doing? Na guys, most megyünk majd mindjárt egy random valami spotra megünnepelni, hogy a Zsófit felvették Hágába. Jaj! Na megérkeztünk! Hey, csin-csin! Két lakás mellett az belefér. Hey guys! So good! A maszkomból az egyik legjobbja. A mojito is jó. Megkóstolhatom? Így kell? Aha. Marcék valószínűleg kiállt lesz. Ó, hát az... Na jó, majd... Drink apple. Drink up! Here is the menu. A mai menü. A mai menü. A mai menü. Kicsiból. Olyan kibaszott cuki! És mindig úgy kezdte a koncertet, hogy felolvasta Orbán Viktor. Nem cserél? Szaros! Undi! Oh, de cuki! Oh, de sexy! Na Which guys, we came sziasztok! to eat. Komperelni fogjuk a KFC-s krumplit és a... KFC forever és a jobb. Burger King-es krumplit. Okay, that tastes like a fucking krumpli. Ez leégett anyába, mert a KFC-s krumpli. A Burger King-es krumpli meg nem elég crispy. Szóval a KFC-s nyert. Thank you! Mondtam. Mamának a big balzain. Úristen, mint egy szevekaka. Úristen! Figyelj, Try tésztát. it! Mi van benne? A sajt. Cheesy. Cheese, ez double. Te húzzad a rosszabb végét. A fasz! Úristen, hogy nyom fel a hangomat! Mi is elment előttünk. Jó, akkor. Jó, így? Köszönöm.